Lehet, hogy megpopozza, megvan. No, az... Hallod, csak majd küld. Vigyázz. Hülye most hallod? Öntudatra ébred. Egy felén beszarok, felvár. Videót neked milyen? Videót le. Itt van a szám. Most jó zanod, ki ebben az Meghalt, neked vízbiárja hozok ugyanaz. Ez egy kő. Lába, dobra. Ez mi az? Nem tudom. Csak hadd legyen. Ez mi? Csak mi? Majd átküld. Azt a kurva, ez szétszéglátója. Itt van a szám, itt van. Mondom, hülye, majd kinyitottam. Ne dobálod, ha megver! Fenyegetések meg! Döccsükre a házat! Ez az új pasim. Szinte pasim. De hol a táskád? Nem tudom, gyere, keressük meg. De most fél meg el. De hol van? Láthatjuk, hogy a harmadik állom. Hoztál vizet is! Nem, a milyen úristen!